segítségnyújtás embertársainak figyelmesség a szeretett lény felé. Mind-mind olyan cselekvés, amelyek közvetlen környezetünkre hatást tudunk gyakorolni. S ha ez az odafigyelés a másik emberre szélesebb körben is elterjed, akkor talán jobbá tehetjük a mai Magyarországot. 1956. Közös történetünk. Minden család őriz emlékeket, történeteket a 63 évvel ezelőtti eseményekről, történeteket, amelyeket el kell majd nektek is gyerekeknek, hogy tovább ér a forradalom és a szabadságharc emléke. Legyen vélemény, szólás és sajtó.
Minden ország katonája, maradjon a hazájába! Ruszkik haza! Ruszkik haza! Ruszkik haza! Elé! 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 Hirtelen puskatövés hallatszott. A rádió előtt lövéseket adtak le. A tömegből pedig visszalőttek. Emberek estek össze sebesülten, mentők jöttek szirénázva. Nem tudták, hogy már halottak feküdtek az utcákon, és az sem, hogy éjjel orosz tankok érkeztek. Rendet csinálni. Sok szovjet katona még azt sem értette, hogy kire kell lőni. Ki az ellenség? A baráti testvéri magyar nép. Mentek, míg el nem dördültek az első sor közé. Lenéztem az alsó rakpartra, néma csendben, világítás nélkül, vége láthatatlan hozban egy orosz harckocsi oszlopált ott. A zajt egy katona okozta, aki kimászott a tankból és éppen rám célzott. Előre vetettem magam, hasra vágottam. Az anyja, mint az én anyám, azt mondta, Júlit kisfiam, elkísérte az állomásra, és siratja, hogy messze van. Megáll kezében a tű, még a konyhában öltöget, morzsoló ujjai elejtik a kukoricacsövet. Vagy elindul az udvaron, s már azt sem tudja, mit keresett, csak fohászkodik. Istenem, baj ne érje ezt a gyereket. Az anyja messze valahol oroszul siratja fiát, és ő sem érti, mit keresnek idegenben a katonák. Az anyja, mint az én anyám, csak fohászkodik, és nem tudja még, hogy a fia itt Budapesten már rám sütötte fegyverét. Thank you.
bár fáj nagyon, de mégis elmegyek. Ifjúsága, mint anyom, de viszek erdőt és hegyet. Levegőt, lelket, szabadot, madárdalat, szót, mint mondani szabadot, és Lukasz László téped glóriát. Ha kint összehajolunk majd téped lelkű árva magyarok, a visszatérés halk reménye majd, de most még, bár fáj, kint maradok. Emlékezünk tisztelettel azokra, akik életüket áldozták a nemzet szabadságáért.